Sziasztok, Soltész István vagyok. A mai nap bowlingozni fogunk, szeretnék nektek bemutatni pár hasznos felszerelést, amivel jobban tudsz későbbiek folyamán játszani. Ugye bárki elkezdhet bowlingozni, elmész egy bowlingpályára, elindítod a bowlingpályát, felveszed a házi cipőt, felveszed a házi golyót a kezedbe, és gurítasz egy jót, pár sorozatot, hogyan tudsz fejlődni. Ugye elsődlegesen megfogadod a profik tanácsát, nézel videót a YouTube-on, illetve magyar nyelven most már én fogok nektek tartalmakat készíteni a bowling edzésekről, elengedésről, és hogy hogyan fejlődsz későbbiekben, hogyan guríthatsz, hogyan játszhatsz jobban. Ugye elengedhetetlen egy bowlingcipő, ez egy cserélhető talpas bowlingcipő. Nekem ez az ellökő lábam, az én jobbkezes vagyok, én a bal lábammal csúszok, azaz a bal lábamat kell beállítani megfelelően, hogy jól csúszson, de nagyon fontos az, hogy ne legyen túl csúszós a nekifutó felület, az az approach. Ahhoz képest kell nekünk különböző talpakat, ugye a versenycipők cserélhető talpakkal rendelkezik, be lehet állítani, hogy hogyan csúszszál. Az se jó, hogyha letapadsz, illetve az se jó, hogyha túlságosan csúszik a cipőd. A másik láb, az ellökő láb, ott teljes mértékben egy úgynevezett ilyen gumifelület kell, hogy legyen. Úgyhogy nekem ez nagyon fontos, hogy megfelelő tapadás legyen a jobb cipőnek, amivel ellököm magam, és a végén valaki jobban szereti, hogyha jobban csúszik a cipője. Én nem szeretem, hogyha nagyon csúszik a cipő, én azt szeretem, hogy meg tudok állni egy nagyobb lendületből. Úgyhogy felveszem a bowling cipőmet, és megfogom, van most nálam 3 bowlinggolyó, egy fényes, egy ilyen félfényes, illetve egy matgolyó. Én most alapdobásokra ezt fogom használni, úgyhogy nézzétek meg, hogy én hogyan játszom, és akkor adok nektek egy pár ötletet, tanácsot, és hamarosan indítom a bowlingsuli.hu oktatási oldalamat, amivel személyesen is tudtok velem találkozni, majd kiderül hamarosan, hogy hol. Addig is gyertek velem, és nézzétek meg a bowlingozásomat. Hajrá, indulás! ...2002-ben voltam először ifjúsági Európa-bajnokságon Rómában, 2003-ban Hollandiában voltunk, felnőtt Európa-bajnokságon 2005-ben Moszkvában, és 2007-ben meg Ausztriában, Bécsben voltunk Európa-bajnokságon. Nagyon-nagyon megszerettem a bowlingot, ez életem részévé vált, és szeretném átadni azt a tudást játékosan, normál keretek között, tehát nem az a cél, hogy most mindenki professzionális bowlingos legyen, hanem az a célom, hogy szeressétek a bowlingot, ez egy long life sport, tehát hogy életed végéig tudod űzni, akár ha 50 éves vagy, ha 70 éves vagy, 80 éves vagy, ugyanúgy, egy kicsit óvatosabban, de ugyanúgy tudod ezt a fajta sporttevékenységet bármikor, bármeddig csinálni. Alapállás, beállunk egy megfelelő helyre, azt majd elmondom, hogy hogyan kell megnézni, és szépen próbáljuk elgurítani. Na, hát ilyen egyszerű lenne a bowling, hogyha nehogy Isten érdekel titeket a bowlingozás szépségei, rejtelmei, illetve tartoznátok egy jó kis csapathoz és eljönnétek hozzánk edzeni. Hamarosan indul a bowlingsuli.hu oldalunk, és akkor szervezett keretek között tudtok jönni hozzánk edzeni, majd hamarosan kiderül, hogy hova, és hamarosan kiderül, hogy mikor, úgyhogy mindenkit sok szeretettel várunk, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, kommenteljetek, hogy érdekel titeket a bowlingozás, illetve hogyha érdekel titeket az edzési időpontok, akkor kérdezzetek rá, hamarosan jövünk a további fejleményekkel, vigyázzatok magatokra és kövessétek be, ne felejtsétek el, találkozunk a bowlingpályán, sziasztok!